kell akkor én. Nekem kell, mert nekem nincs. Akkor olyan pakolj majd be a izébe, jó? Foxot akarodja. A... Tietekbe. A 30-31-esbe? Jön. Abból majd pakolj. Dani. Dani, Szólt annyit. Né szólt anyud. Ja. Van neki, hogy dobolokat pakolsz, utána megy. Jaj, mondtam most ez egy hajó van. Most nem érsz. Épp hajón vagyok! Szüljál. ez igen. A Fire RPG-n vagyok, most nem érek rá. A másik életem élem. Itt maffiával vagyok benne. Tudom embert jobb. Hallod meg már innen? Ez szar a fején úgy néz ki, mint egy porokba lenne. Milyen zsíros a haja. Most csavartam az ukránokba. Hogy kifele kapnak el minket. Amúgy már gondoltam, de nincsenek itt távok se. Amúgy Gero, hogyha ugrasz, gyorsabban mész. De Én is megbasznak érte. Tényleg? Hát, Te benne van a szabályzatban? Hát igazából nem, de baki használnak. Mert csak úgy néz ki, mintha repülnék. Ja, végül is úgy néz ki. Nem elég. A faszi Na, még átba. pont 2 van. Most ennek kérdez, hogy mennyi van, de akkor nem kérdezem. Meg kiemgézett a köcsög. Ha nem, csak akkor áfázottam. Pontosan annyira. De van átnéz, ugye még? Azt hiszem. Nézd meg először. 150 000. Jó. Csiska Ox nagyon találszol. Ki? Ez hülye. Csomit csukjad majd be. 17 lesz. Jaj, kusz, rágott torkomon valami gyerek. Gyere Dávid. Kockot ne hagyjátok itt. Vagy eljön. Rágott a torkomon valami gyerekek. Jaj, ó, Anyádat. Jöttök ti is? Aha, jövünk Ja. még. Csak Gyertek itt már hagyjuk Akkor minket. megyünk erdőbe? Nem, Nem. nem kell erdőbe. Menjünk ott és kipakoljuk. Megoldjuk el. ebből követés lesz, úgy érzem. Moxie. Valaki ide megy, hova megyünk, mert ez buzik itt voltak. Jó, hát csónakkal megyünk. Menjünk a AP-be. Nem. Ne parkodjál! Ne. Nyom neki csak. Fékezek közben. Akkor ott a faháznál nem lesz semmi lövöldözés vagy ilyesmi. Csak a csicskók rának nem követnek. Véletlenül belőjük a Értem, hogy a kínaiakat. hákon tegyetek meg. Mindjárt jövünk felrakjátok erdőbe. magasra, akkor Szaranyelvű. kiugrok egy vernyővel. Ha lehet, a zöld hákúra szállj, de jó? Miért? Mindjárt Akkor nyombattak. pakoljuk át. Doni, ne, meg fogok halni. Inkább Annyi is elég, hogyha lebegsz az egyik ház fölött. Ja, arra tedd inkább. Tök mindegy, ha kék hátulra lesz. Megengedtem meg Dani, akkor bejönni ide. Gazdag kivételesen hozzátunk bugoszt. Ne laggolj már, te zsici. Kilaggol. Kérjen velük kellett valamelyek De. lehet, hogy lenyúlják. Te laggolsz, nem én. De nem laggolj. Adjál már. HD videót veszek felfele, azt úgy van 100 plusz FPS-en. Megint hazud. Van krom? Nyomjuk egyet? Ja, gyorsan menjünk be raboltani. Ne indítom akár.
Akkor fordulj vissza, menjünk. Te olyan hülye vagy. Te esküszöm megcsinálom. Nem te. Hülye. Hanem aki pockot keresik, ezt tudod mondani. Én fekete Elkapja a panolásért. Aha, mi Miért ne? Meggondoltam, hogy mi csak dobok robolni. Én Nem keres, tudom. elkezdtem a tobopockot. Ilyenről is Ez veszem egyébként egyedi szint. Nem is Ez kell. a szürke. Nem be vagy tévve aztán. Az gyere most! PCD-ből lehet fújni. Gyere most fejbe lőjük őket, és elviszük az egész ezt. Így van. Akkor úgy leerkáznak, mint a szar. Emlékeztek. Azt mondjuk, hogy elköltöztetek San Diego-ból, és csár. Az hülye. De jó volt, mikor itt volt a hákú. De nem csak terébe egy ilyen box vízre Várjál, van. álljátok meg most. Amúgy kurvára elszámoltam. Jó, Mit? izé. Már eddig 7-et pakoltunk át, és még 10 van nálatok. Jó, 8. Dávid, Oké, ne pakolj most jó. többet. Ne pakoljál többet, Dávid. Az meg... Rászállt egy légy, az képernyőn, azt mondja, hogy medve van a fa mögött. User joined your channel. Basz, Tek. de megértem. Én kurvára adtam, hogy érje. Van faszgál. Amúgy már rég belőttem volna a Gecibe. Jó, akkor nem 15 dobozból, nem 16. Elszámoltam. Mi hazudt? Mi van, bugol a hajó? Nem. Aha. Aha, 40 doboz hozott. Ja. És abból hetet Meg jött az hapadott erdő. vér, és a többi a Egyszer miénk. kettő jött. Itt úrast előre. A táblán. Egy szarul Nem dobjon már valaki. meredték arra ütni a kocsit. Menjünk ma volna csinálni egyszer. Ez a ház kell, miért voltak ide? Fogadik össze a fegyvert. Melyik bepakolok otthon. Bazd meg, hoppá, bocs. Ez hülye. Bocs! Ezt a menést figyeld, Geci. Nem, holnap reggel bepakolom az raktárba dobozokat. Ilyen raktárban, ma itt se vagyok. Ja, Az meg miért zártad be a kocsit? Hát azért a cigány. Szétlövő. Jan! Hm. Pakoljátok befele? Raktárba? Aha. Jó, de nem helikopteren megyünk oda. Jaj, Jó van. Azt most még ettem. már előttem a fekhaltomat ilyen hülyeség véletlenül. Akkor egyesével hordjátok a tetőről, vagy mi? Ja, majd berakjuk a Subaru-ba. Jó van. Amúgy tök jól néz ki az a szürke egyébként, szerintem. Geci van rajtam, faszok Ez csak, vagy. ez csak PCD-be lehet elvileg folyni a szürkét. A Benji nem ír semmit még. Benji az lefokozott tanácsadóra. Most áll át frekvenciára. Jó, állhat át. Leszem várj. Hova tűnt az egyik Subaru, várjál? Azzal jöttem én ki. Ja, jó van. Most mondom vissza. Gyere, te Hát. nem tudod elpézni, amikor kilépni. Szoktam egy perdó elporlad, és utána lépök ki. Én azt szoktam, hogy pár mielőbb vesz egy marék pár percet vágja, és küldtek egyet, hogy az abszolút is úgy lépek. Micsoda? Kiálltak egyet, hogy az Jaj! abszolút... Lőnek! Ki, hol mi? Dávid, gyere vissza. Gyertek már, lőnek! Hova? Én most rájöttem. Írtam, hogy Elkázom. hol. Régen nem, Na. aha. Nissan az izé, fraki kocsi. Gyere, gyertek már, itt vannak hárman az ukránok. Nincs Nem. mivel menni. PK kocsi.
Dávid Hol lehet lement. menni most kajak? Menjek vissza. Kérdíts és ússzony. Ugye kipogoltátok a heliből a csomag izékat? És már ki Young, izé. Össze-vissza Coldot. Gyertek már! Melyek, loptam egy kocsit. Gyere már, megvárunk Foxa. Foxot. Ki az, De hogy várj, azt mondja, állj, hogy- bugok. Mi van? Állj már meg, menjünk. Minek? Jó, mindegy lesz. Kurva ukrán gecik, lelövöm őket. Alapból itt van egy a szobába, nem kettő. Szarok bele az utcába. Akkor halljon meg az összes lovat. Ó, csak egy koltot vettem ki. Jöttök még ma? Jan, merre jártok? Megyünk! Jan, te merre jártok? Mi? Jan, ti merre mentetek? Hol vagytok? Érdekel. Jan Jung. Meg fogunk halni. Hol vagytok, Jan? Itt vagyunk már az NMHH-nál, most megyünk le a parkolóba. Ne menjetek. Ott, vigyázzatok, ott van mögöttünk a izé. Ukrán. Ott nem. Foxa, jössz már? Itt vagyunk. Hol? Eléptem, ciao. Cső. Foxa, hol? User disconnected from your Foxa, channel. hol? Írom! NMHH, te az gyere már, azaz. Ott vannak lenne a cigányok. Rájuk rástőből mi legyen velük? De várj. Most repülnek el helivel szerint. You were moved. User was moved to your channel. User left your channel.